Sziasztok! Ebben a videóban megmutatom nektek, hogy hogyan készíthettek magatoknak akár farsangra, akár bálra egy extra csillogó sminket. Első lépésben nyilván elkészítjük az alapsminket, ami az alapozással indul. Amikor alapozunk, akkor mindig figyeljünk oda, hogy az áll alatt is a nyak irányába dolgozzuk el az alapozót, hogy ne legyen keretes az arcunk. Ezután jöhet a szemhéjak alapozás a szemhéjbázissal. Ha úgy döntünk, hogy ecsettel szeretnénk felvinni a szemhéjunkra a bázist, akkor ilyenkor mindig szintetikus szálakból készült ecsetet válasszunk. A belső szemzugba válasszunk egy világosabb árnyalatú szemfestéket, és azt vigyük fel egy lapos ecsettel. A mozgó rész külső kétharmadára vigyünk fel egy picit sötétebb árnyalatú szemfestéket, és dolgozzuk el a világossal. Egyáltalán nem baj, hogyha a mélyítő vonal fölé visszük a festéket, mert azt később el fogjuk satírozni. És akkor jöhet az előbb említett satírozás. És itt is nyilván az a lényege a satírozásnak, hogy ne legyenek éles vonalak, illetve a színek alaposan el legyenek dolgozva egymással. Mivel később csillámot fogunk felvinni a szemhéjunkra, és mivel már előre alapoztuk az arcunkat, így érdemesebb vagy egy zsebkendőt tenni a szemünk alá, vagy pedig porpúdert felvinni, hogyha arra rápereg a szemfesték, akkor ezt egy pár mozdulattal el tudjuk távolítani az arcunkról. A külső szemzugba felvittem egy kevés fekete szemfestéket, a szokásos fektetett V alakban, hogy azzal is kiemeljem és hangsúlyosabbá tegyem a szememet. Megint jöhet a satírozás, hogy eldolgozzuk a világos lila és a fekete szemfestéket. Ezzel egyébként egy sötét lila árnyalatot kaptunk. Ezután jöhet a szemek kihúzása tussal. Én most itt egy filces tust választottam, mert szerintem ezzel lehet majd, hogy nem a legegyszerűbben kihúzni a szemet. Nem kell nagyon túl cicásra húzni azt a tusvonalat, mert most nem ez lesz a lényege a sminknek. Ezzel most inkább csak keretet adunk a szemünknek. Az alsó szemhéjunkat és a vízvonalat fekete szemceruzával húzzuk ki. Ezt a vonalat egy hegyes ecsettel satírozzuk el. És most, hogy elkészültünk az alapsminkkel, rátérhetünk a csillámra. Vigyünk fel a szemhéjunkra glittergélt, azokra a részekre, ahova szeretnénk később, hogy ragadjon a csillám.
Ebben az esetben érdemesebb először az egyik szemet megcsinálni, utána a másikat, mert relatív elég hamar megköt ez a ragasztó, úgyhogy nincs időnk vacakolni. Csillámfelvitelekor igazából tök mindegy, hogy kívülről befelé vagy belülről kifelé haladunk. A lényeg az, hogy a csillámot egy nyomkodó mozdulattal vigyük fel a szemhéjunkra. Hogyha szeretnénk a csillámot is átmenetesre csinálni, akkor a középső egyharmadra vigyünk fel egy világosabb árnyalatú csillámot, és azt egy kicsit pakoljuk rá a sötétebb csillámra, és ettől teljesen átmenetessé válik. Ezt nyilván ismételjük meg a másik szemünkön is. Arra nyilván ebbe az esetben is figyelni kell, hogy a két szemünkön egyforma legyen a smink. Ha meg vagyunk a csillámpor felvitelével, akkor pár mozdulattal lesöpörhetjük az arcunkról a lehullott csillámréteget, illetve a felvitt púdert. Ezután már csak pár alaplépés van hátra, például az arc púderezése, amivel egy lépésben fixáljuk is a sminkünket. Ezután pedig jöhet az arc kontúrozása, illetve pirosítása. Pirosításkor figyeljünk arra, hogy ne legyen túl halvány, de ne is legyen túl erős a pirosító színe, amit választunk, mert fontos, hogy látszódjon, de az is fontos, hogy ne legyen túl harsány. És a sminkünk legvégén jöhet egy kis szájfény. Bízom benne, hogy a videóm segítségével most már ti is könnyedén el fogjátok tudni készíteni ezt a csillámos sminket, de hogyha addig is bármi kérdésetek van, nyugodtan írjatok.